Március 15-én 9 órakor várjuk Önöket a felújított Kossuth tér ünnepélyes átadására és a Nemzeti Lobogó felvonására. Innen indul ünnepi menet a múzeumkertbe, ahol 10 óra 30 perckor beszédet mond Orbán Viktor, Magyarország miniszterelnöke. A Budai Várban egésznapos családi programokkal várjuk az érdeklődőket. Ünnepeljünk együtt. Készült Magyarország kormánya megbízásából. Közérdekű közleményt hallottak. Reklám. De mire költenéd a rezsit felét? Az elmúlt 4 hónap alatt a hőszigetelt ház fele annyi fűtési energiát használt fel, mint a nem hőszigetelt. Kövesd a Knauf Insulation energia megtakarító kísérletét. Hőszigetelj és költsd másra te is a rezsit felét. www.nálamszigetelnek.hu, mert ideje az energiatakarékosságnak. Nem, ez a másik lesz. Jó, akkor én ezt viszem. Csak a doboz, mert szerintem ott fog már kell lenni. Jó? Ne köpködj! Én mondom. Renato, csatolj rá egy lapáttal te is. Na már! Nézzük azt a fülönköpést! Azt a kurva. Az aztán gusztusos volt. Hányás geci. És nőies. Nőies, akárdi, szar, fos, Itt jön a film. Na, szia Szilveszter! Sziasztok! Hello! Mi újság? Mi újság? Mi újság? Csá! Ja, mint most megint könyögtem a kingyűvet. Elsőnek csak gyűjtögettem a lapokat, amikor már tudtam azt, hogy most már neki lehet állni, akkor még csak egy falat tudtam felhúzni, Igen. mert nem volt akkor szögem, kalapácsom, még ezeket is. Lakóktól kaptam szöget a lombtajtásból, deszkákból kiúztam, kikalapáltam egyenesre, és akkor úgy ütöttem be. Akkor itt nem voltak szigetelések, és megmaradtak ilyen darab punkarócáj darabok, azokat elkonyeráltam. Fölraktad. Ja, meg kiszedtem a konténerben, amiket kidobtam, mert leesett, és csak a makulatot le kellett verni róla a kalapáccsal, és akkor azt én meg ide fel tudtam használni. És olyan egyszerűen voltam meg, hogy beleütöttem mindenhova egy szeget, és csak így rá van így nyomva, azt ennyi. Az igen. Ja. És akkor így végig. Hát de gondolom, jó meleg van itt, amikor persze tudod azt, hogy jó betűzelsz, hogy Persze, valami... amikor nagy mínuszok voltak nálam, akkor is van a legkisebb 16 fok volt, de általában 23 volt. Mikor le volt szigetelve, de most, hogy nincs leszigetelve, 16-18 azért akkor is meg volt. És nem fagyott meg itt semmi. Ezt mindig igazítani kell. Jó. Szóval szöges. Ez egy kis válogatós. A kajába is, akármit nem eszik, csak ezt a konzerveset. Ezt a tápot csak akkor eszik, amikor már tényleg nincs mit. De nem tetek róla, hogy nem tudok neki teremteni. Na persze. És akkor neki kell eszi azt a tápot. És mit szólnál mondjuk hozzá, hogyha jönne valamelyik nap egy jó módú ember, bekapogtatna az ajtódon és mondaná azt, hogy kiszed ebből téged ebből, amiből vagy. Szóval, hogy kapsz munkát, szóval, hogy felkarolva, mit szólnál hozzá? Hát az nagyon jó esne. Egyértelmű. Ennek mindenki nagyon örülne. Persze, és hogyha mondjuk nyerni a lottó, mi lenne az első dolgod? Vagy hát a legelső az az, hogy a cigarettáról próbálnék leszokni. És valami mert ház... én már egyszer olvastam ilyen hirdetményeket,
hogy ingyen hívható. De én itten kicsit tapinált voltam, hogy a telefonomról lebeszélem a lóvét, és kíváncsiak, hogy tényleg, ha ingyen hívható szám, akkor ha nincs az én pénzemen lóvé, az akkor is ingyen kell, hogy legyen. Persze, akkor ingyen hívja az ember. Kipróbálta ezt a zöld számot, egyáltalán nem volt semmi. Mondom, akkor ez egy kamu, hát ugyanúgy leszedi a pénzt. Hát persze. Hát akkor úgy voltam vele, hogy majd egyszer a gyerek a lottó, majd akkor minden. Akkor mindent bepótolsz, az teljes Persze, mértékben. rendbe tettem a fogamat, sportolásnak is akkor újból nekiállok. Szerettem. Gondolom, mondta azt, hogy mondta, múltkor mesélted, hogy sakkoztál is. Igen, hát a sakkot már nem hiszem, hogy menne már ilyen verseny szinten, mert hát lehet nekem ez az alkohol epilepsia, Igen. és már nem tudok olyan ügyesen előre gondolni 4-5 lépésekre, mint azelőtt tínédzserkorban. Szilveszter, első jelenet, 4. felvétel. Jó napot! Napot termékéni szervezetű szervezet. Köszönöm szépen! Újság van? Van, itt van. Oké. Nem, van. De hát én megnézem. Március 3, jó. Egyébként van. Kedd. Nélkulom nem szeretem. Ahogy nem jön a sose. Mit tettél meg? Utánpótlás. Te utánpótlás? Kik játszanak Szilveszter? Utánpótlás 21 spanyol, német és francia és Fehér Oroszország. Spanyol németet melyiket tetted meg? Hát az hazaira 1,80, azt szerintem az jöhet. A franciáknak meg szerintem azok jobbak, mint az oroszok, de ottan gólra mentem, hogy 2 vagy 3 gól lesz. Hát remélem, ha 1-1 már jó. És jó a szózója is, meg 2,13. Jó a szózója is. A többen meg angol 1, de hát nem is tudom, hogy milyen csapatok ezek. Csak jó a szózója, és ha 4-ből, ha bejön, 4200 forint az jó. Egyből 200 tudhatok játszani, 4000-ből meg bevásárolok, ahogy szoktam. Veszek a cicának konzervet, magamnak fővásárolok cigi, kaja. Ilyenkor, ha meg vagyok magam elégedve, hogy takarítottam is, hogy haladtam, és körbenézek, hogy mit kéne. Látom, hogy van cukrom, van teja. A vízért nem kell fizessek, mert van patolyam, aki adja. És akkor most jól esne a sör, mert jó meleg van itt benn, akkor elugrok és akkor veszek egy sört.
Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. 14 éves koromban volt, és rábeszéltek a nevelők, hogy hát menjek ki, de ami nagyon rossz volt az, hogy nem azt láttam, amit szerettem volna, mert kaptam egy fényképet, és nem szégyellem azt, hogy cigány vagyok, és egy gyönyörű szép cigánynőt láttam a fényképen, és egy öreg cigányasszony jött. És akkor úgy jött, hogy én egy barátommal jöttünk lenne a sarkpályára, a focipályán, és hát nem is ismert föl engemet. A barátom volt előrébb, és már neki mondta azt, hogy mi a helyzet, és én megmondtam, hogy hát én vagyok. És akkor oda mentem, és mondták a nevelők, hogy hát most ki fog vinni téged az anyukád, de ha nem tetszik, akkor nyugodtan visszajöhetsz. Szilveszter? Viszonylag elég sokan élnek kint így hajléktalanok, szabadban, erdőkben, akárhol. Szerinted mi vihet közelebb ahhoz, hogy valaki észrevegyen, és kiemeljen ebből a szarból? Én úgy gondolom, hogy szerintem az ember, ha valaki tőle kérdez úgy, mint én, hogy őszinte is meri vállalni azt, hogy kicsoda, micsoda, és hogy jutott el idáig. Hogy ide jött ki az erdőbe. Mert végülis a szálló van, amelyik tényleg tökéletes, azt mondják, hogy jó, de valamelyik egyáltalán nem jó. De erre nem a szót munkások tehetnek, hanem mi hajléktalanok. Hogy egymástól elveszik a cuccot. Én mondjuk nem veszem el, csak azért mondtam így, mert én is hajléktalan vagyok. Én tőlem csak elvették, sajnos. Meglepődtem, hogy hiányzott a cipőm, vagy a sapkám. Az üre. És akkor ezek is ilyen apró trükkök, hogy a másiknak elvezetéseket okozzon. Szoktál magadnak teát főzni? Persze, valamitől kis kaját? Azt is, amíg maradt egy kis szalonnám, meg
szoktam kapni a lakoktól. Például most krumplis tésztát ettem. Még hagytam az jó. vacsorára is. És ilyen lila káposztával. Na az igen. Ja. Csinálom. Az. Már jól laktam, aztán mondom majd este. Így van. Hát ez az, hogy nem tudok semmit. Annyit mondtak az internetben, hogy apukám bakter volt Bátaszéken, és börtönbe került, a Csillagbörtönbe, Szegedre. És 85-ben meghalt. De most már megint pörgött az agyam, mire meg tovább léptem, és közben hajtól lettem, hogy itt meg hallottam egy emberkétől, bocsánat, hogy 85-ben volt valami börtönlátadás. 5-en megszöktek, és abból 2 lelőttek, 3 megszökött, vagy fordítva. 3 lelőttek, és 2 megszökött. És lehet, hogy még éljük sapám. Nincs kizárva. Nincs. Álmodtam egy olyat a nyugatiba, amikor már voltak rajtam ez az epilepsziás rohamok, egy olyat álmodtam, hogy talán ilyet senki nem fog álmodni. Egy olyat álmodtam, hogy belenézek a tükörbe, és önmagamat látom. Hogy ez mit jelent? Saját magamat látom a tükörbe. Mint hogyha apám akart volna nekem valamit jelezni. Gyurcsány egy gyártyát magadnak szilveszten, hogy ne legyen sötét. És nagyobb fény. Vagy valami.
Igen, jól mondom. Wow. És majd gyújtol a kis piroskát? Azt megjutom, mert még a másik is. A 3-at, ugye? Azért ide jutom azokat is. Így van. És nem félsz azt, hogy még egyszer a macskát felborítsa, van még gyártyát a szület, Nem, hogy mert itt megész? vagyok. Ha emlek, akkor mindig elfújom. Szerintem begyújthatnám, Hát én mert nem is fázok, de... Nem fázol? Nem, én fázok nagyon a hideg. de van. mindjárt dobok rá. Jó, hamut van. Ebbe tudtam belekolni. Mit? Hamut. Ha majd megtelik, lesz majd 2-3 szatyóra, akkor majd végigöntöm a szélét. Igen. Szelike! Jaj, a szegény kicsitának azt a kevéskét megette. Menj ki! Hát... Bemutathatok, nem? Már találkoztunk. Erika, és akkor Vele, azt hiszem vele találkoztam, aha. ő mondta azt, hogy hát ott rendszeresen kihasználtak ott a nyugatiba. Aztán én mindig neki panaszkodtam. Gondolom És maga azért kicsit fölkölt a szilvesztert. Persze. Igen. A végre van rendes, jó ember a világon is van. Csak hát ugyanaz, hogy hát ő is attól függetlenül, hát ha a többi is ilyen lenne, mint ő, akkor nem lenne gond. Hát igen, sajnos az a baj, sok más hajléktalannal, hogy isznak és kötekeznek, Hát verekednek, meg Persze, olyasmiket csinálnak, ami nem illő. persze. Szilveszter meg én szerintem egy normális tisztelet. Ő maximálisan. Meg azért, mert Csak egy itt kicsit is lerobban, ha nincsenek fogaim. Azért is, hát majd a maradékot kiverjük meg. Jó, oké. Azért van, hogy ő maximálisan normális, úgyhogy vele semmi nincs, baj nincs. Szóval, amikor egy hajtlan meghalt, akkor elsőnek is mindig öntöttünk egy kortyot az alkoholból, és keresztet vettünk, hogy Isten nyugasztalja, mert jó ember volt közöttünk. És akkor én erről költöttem egy hajtlan himnusz, ami így szól. Így veled boldogan, áldásunk rád, szívünkben megmarad, mint egy hű barát. Szenvedtél már eleget, hát most mennyben van a helyed. Ég veled boldogan, áldásunk rád. Szenvedtél már eleget, hát most mennyben van a helyed. Hát vigyázz rá, nehogy ellopják. Ég veled boldogan, áldásunk rád. Szívünkben megmarad, mint egy hű barát. Szenvedtél már eleget, hát most mennyben van a helyed. Ég veled boldogan, áldásunk rád.